Na, hello, hello! Újra itt a csodálatos szerdán. Pont ide estem. Újra egy csodálatos Witcher stream, amelyik napon most már talán végre haladunk egy kicsit a fősztorival is. Ha nincs hang, vagy kép, vagy faszom tudja mi, akkor létszi szóljatok, aztán majd csiholunk valamit belőle. Csá, szia Kireza! Na, most észrevettem, hogy írtál. Múltkor nagy ledolgálást kaptam, hogy nem vettem észre, hogy írtad, hogy szia, és nem köszöntem, viszont a Nightbotnak igen. De most észrevettem, hogy írtál, úgyhogy szava. Kellemes szerda estét kívánok. Üdv itt a Witcher streamben. Már bizonyára nagyon vártátok a folytatást, és el is következik. Bársonyos hangom, jaj Istenem, nagyon cuki vagy. Köszi a visszajelzést amúgy. Na, szóval, folytassuk is. Hát azt hiszem ez a szöveg volt ugye múltkor is, szóval sokat nem haladtunk. Annyira. Ma. Syria seemed to have taken shelter in his hideout. The Witcher set off to find it, with Kira in tow. Syria had never reached the elven mage, yet the wild hunt had. The ghostly retinue was one step ahead of Geralt, or so it seemed. The Witcher felt that all was lost, until Kira gave him a new lead. Így van, görbelápi fúriák. Azokat kell majd elkapni, vagy mit tudom én, mit kell velük csinálni. De majd ma kiderül. Na. Remélem a játéknak is van hangja, meg minden. Most ahogy ja igen, ugye ott hagytuk abba, hogy itt a sámánnal dumálgattunk. El kellett hoznunk a kis kacskéjét ahhoz, hogy ő valamit mondjon nekünk. Halk. Szóval most akkor halka. Nem baj az, hogy kicsit halkabb, mint én, de hogyha sokkal, akkor az már baj. Az már baj. Na mindegy, majd szóljatok, hogyha nagyon halk a játék, aztán hangosítok. Szóval, hogy a sámán ugye most segített nekünk, egy rövid kis szösszenettel, de most valami, nem is tudom, mindjárt elolvassuk, hogy mit is kell csinálni. Mert azzal a sztori küldetéssel megyünk tovább, ugye a bárónak a feleségét meg a lányát azt hiszem elvesztette, vagy hát elvesztek, vagy eltűntek, és akkor azt kell nekünk most kiderítenünk, és abban a sztori line-ban haladtunk tovább. Szóval szerintem ezt gyors felolvasom, aztán akkor képbe kerülünk, hogy pontosan mi is a helyzet. A báró kemény tárgyalópartnernek bizonyult, aki pontosan tudta, mennyit érnek az értesülései. Hajlandó volt elárulni Geraltnak, amit Ciriről tud, egy feltétellel, ha a Witcher megtalálja a feleségét és a lányát. A nőknek nem sokkal korábban rejtélyes módon nyomuk veszett, bár a báró Egetföldet megmozgatva kutatott utánuk, erőfeszítése nem járt sikerrel. Geralt a báró feleségét és lányát keresve elindult a helyi sámához, az egyszerű emberek a féle varázslójához és javas emberéhez, akiről nem alaptalanul gyanította, hogy igen tájékozott a helyi ügyekben. A sámán elmondott pár zaftos pletykát Geraltnak, azt beszélték, a báró részeges alak, családjának réme és a felesége terhessége nemrég rejtélyes vetéléssel végződött. A sámán szertartásai felfedték, hogy a vetéléskor megszült magzat, melytől kétségtelenül megfelelő temetés nélkül szabadultak meg, veszélyes szörnyeteggé változott. Torzafiók lett. A fenevad, bár gyilkos és vérszomjas teremtmény volt, talán hasznukra lehetett. Ha átkát feloldják és Luberkinné változtatják, barátságos házőrző lényként már elvezetheti Geraltot a báró feleségéhez és lányához. Szóval most ugye itt tartunk, és ugye beszélnünk kell a báróval erről a dologról, ami megtörtént, és nem épp vidám. Illetve el kell olvasni a bestináriumot, hogy megtudjunk többet erről a torzafiókról, azt igazából most meg is tehetjük, hogyha ez most nem tudom, hogy már itt megjelent-e. Mindjárt megnézem. Úristen, mennyiféle fajta dolog. Elvileg valahol itt kéne lennie. Ja, itt van. Hát milyen kis sötétke. Mi jó elátkozott olaj. Az úgy talán van nálunk. De majd megnézzük. Szóval a torzafiókok. Azt mondani, hogy a torzafiók ronda, annyi, mint azt mondani, a szar nem ízletes. Hát ez már kemény megfogalmazás. Nem mondhatjuk, hogy hazugság, de nem is fedi fel a teljes igazságot. Lambert Witcher a farkas napírójával. Vagy iskolájából. A torzafiókok talán a
A legvisszataszítóbb lények, amivel egy Witchernek valaha is szerencsétlensége lehet találkozni. Méltó temetést nem kapott, halva született, nem kívánt gyermekekből alakulnak ki, a megjelenésük pedig az oszlásnak indult magzatra hasonlít, alaktalan húsukat a gyűlölet, félelem és rossz indulat torzítja el. Ezek a szörnyű lények terhes nők vérét szívják, oly veszett dühvel, amely legtöbbször az áldozat halálához vezet. A torzafiók éjjel bújik elő rejtekéből, hogy egy várandós anya ágya mellé osonva álmában elszívja az ő és gyermeke erejét. Az így becserkészett nő előbb zavaró álmoktól szenved, aztán láztól, látomásoktól és általános testi gyengeségtől. Néhány ilyen éjjel után már legyengült és védekezésre képtelen. Ekkor a torzafiók közvetlenül támad, belemélyeztve hosszú hegyes fogát a nő testébe és elszívva a vérét, míg anya és magzata együtt el nem pusztul. A torzafiók úgy másfél láb magas, de ha veszélyt érez, vagy ha teleszívta magát vérrel, akkor alakot is válthat. Ilyen esetekben torzemberként jelenik meg, aki földig görnyedve, majomszerűen kezére támaszkodva halad. Az átváltozás után erősebben és áldázabbul veti bele magát a harcba, fogát vicsorítva ellenfelére és éles karmaival támadva rá. A torzafiók átkát megtörhetjük, ha Luberkinné változtatjuk. A házi tűzhely őrszellemévé, aki őrködik a család felett, akiket sosem ismerhetett meg a házban, amelyet sosem nevezhetett otthonának. Hú! Na, hát ez mondjuk így elég kemény. Elég elbaszottul hangzik, de hát akkor ezt kell csinálnunk, és ez ilyen olajunk van. Vagy ez milyen az az olaj, amink van? Hopp. Na, ezt akartam. Szóval. Na, nagyon jó, van is ilyen elátkozott olajunk. Úgyhogy ezt majd használhatjuk is. Ezt majd rá kell tenni a fegyóra, viszont nincsen fecske főzetünk. Ami miatt szerintem gyors meditálok egyet. Még nem tudom, hogy mennyit kell meditálni. 1 óra az elég. Legyen mondjuk 3, és akkor tuti visszatölt. Nehogy este legyen megint. Mondjuk másnap idáig is meditáltam már, de mindegy. Na. Jó, most újra is van töltve. Úgyhogy mehetünk akkor beszélni a báróval. És nem tudom, hogy ezzel... Aha, jó, így már megvolt az olvasd el a bestináriumot rész, és akkor most jön az, hogy beszélnünk kell a báróval. Gondolom egy kicsit kérdőre kell vonnunk, hogy igazak-e a pletykák, hogy egy iszákos emberke, aki a családjának a réme. Ja, jó, majdnem. Majdnem jó gomb. Na nézzük. Erre a leggyorsabb. Az bocs néni. Szegényt itt letaroljuk, miközben csak a földet kapirgálja. Lightning strike. Ja, hát szép mese volt. Ennél már szebbet is hallottam azért. Hogy kellemesebbet. Nem tudom, hogy hova mutatja egyébként ez a GPS, az utat. Hát ezen a... hát nem ezen a hídon lehet csak bemenni. Ezek szerint van valami másik út is. Szasztok őrök. Ég a kastély. Hát itt tudja, hogy lesz valami valamajka még. Nem tudok egyből beszélni vele. Ki gyújtotta fel azt a kastélyt? Halló? Nem megy be a ló? Jó, hát akkor menjünk el. Gondolom segíteni kell eloltani a dolgokat. Vagy valaki nagyon felhúzta magát a báró viselkedésén. Se lenne meglepő. Hát mivel ezek még itt... Ó, baszki. Most akartam eladni a cuccaimat. Mi történt? Where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. What? Fire. You blind? Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into a rage. He takes no prisoners. My brother's in the stable. We've got to save him. He'll burn alive. Him and the horses. Jó. Akkor próbáljuk See meg. what I can do. Hurry Szóval now, utána quick! leboltoljuk a báróba. Hát és üvöltezik is velünk, bazd meg, hogy gyorsabban. Hát a kurva szájája nem megy oda.
Most nem tudom, mit kellett volna csinálni. Olyan kell ide bejutni. Itt? Nem? Akkor felmászunk. Looks like rain. Na hát az eső akkor legalább eloltja majd szépen. Damn it, lots of smoke. Gotta hurry. Hát nyilván először itt kifosszom a dolgokat. Ez így kell. Jaj, melyik ez több? Á, most azon gondolkozom, lehet ki kéne menni. Van valami csík vajon, hogy... Mennyi ideje van még a bent lévőnek? Vagy majd egyszer csak írja, hogy ennyi volt. Ilyen óri. Kellemes delet. Vagy kora délután. Örülök, hogy itt vagy. Alig. Na. Ott van. Na, ezek a lovak meg meg akarnak ölni. És hol van? Mindegy, kinyitom a lovakat. Talán kimennek, de én arról az oldalról hallottam, hogy az emberkét is. Ki tudnak menni a lovak? Ja, hogy a nagy kaput kéne. Aha. Most az a baj. Nem, inkább fölmegyek. Gyors levegőért. Talán nem dögünk még meg. Hoppá, merre jöttünk? Ja, arra. És magább a lovakat kinyitottuk. Vagyis hát a helyüket. Ezeket is kenyeret, aztán go. Mondjuk lehet, hogy így a lovakat nem is kellett volna. Ja, hogy ő csak azt akarja, hogy nyissam ki az ajtót. Oké. Okay. Na várjunk, de hol van a... Ja, hogy erre. Oké. Okay. Ezt próbáltam kívülről is, de ott nem írta ki, hogy ki lehet. We've a hero in our midst. Igen, be van baszva. The horses! Why, I'm prepared to forgive you the drubbing you gave those pricks at the crossroads. I know your wife miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? What the fuck are you suggesting? Don't play me for a fool. You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about right? Hát, ennyire már nem jó arc. Jó van, most They ran from you, didn't ez they? akar velem verekedni. Ez fura. Hoppá. Jaj, na mi van? Aha. Nem a space-el lehetett ugrálni? Na, sok igen. Erre nem működik a védekezés. What? Ezt most nem értettem. Hogy mi történik itt hirtelen. Miért nem tudtam kardot elővenni? Illetve miért nem tudtam védekezni? Ez új. Ez új! Na, akkor jó. Szóval akkor nem lehet kardot elővenni, úgyhogy így kell legyőzni a báró urat. Azt mondjuk nem teljesen értem, hogy miért nem szúrjuk le a faszba, de jó. Most így kezdődik az egész, hogy már leveri a férjére. Jó. Come on, come closer. Na, hát így már akkor egyértelmű volt, hogy mit kell csinálni. Megmutatjuk az arcát. We need to talk. Most már csinos. Most továbbra is még meg fogjuk keresni ezt a dolgot. Mármint, hogyha ilyen hazudós, akkor a Siri-ra el fogja mondani azokat, amiket tud vajon. Sit down. Érdekes. You beat them. I never laid a finger on Tamara. Not once.
And on Anna. That's another story. Hát akkor az She always knew le is how to bukott. spark my ire. Your wife. How'd she make you angry? Too much salt in the soup? Socks never darned? 20 years we've known each other. She's seen me drunk and sober. She was there to greet me when I returned the victor. She was there to patch me up in defeat. Like no other, she knew where to press, where to pinch, so it would hurt. You beat her? For that? For criticizing you? Oh, Witcher, you haven't a clue, have you? Well, perhaps I shall tell you about it one day. One day, but not today. Aha. Expect me to believe Egy you were a furcsa loving father magyarázat. to Tamara after that scene in the courtyard? You're free to believe whatever you wish, but she was always the apple of my eye. She had the run of the place, ask anyone. She'd ride the horses, hunt with the men, at times join them on their rounds. And they'd send for her when I flew into a rage, for only she could calm me. Make it sound like she led a charmed life. If that's the case, why'd she run? I'd hardly need you if I knew. Ez egy elég You knew ködös. they'd run away from the start. Yes, I knew. Why didn't you tell me? Wasted my time. Say I had. Say I'd said I had troubles. Couldn't control my wife, my daughter. What kind of flaccid prick would you take me for? Hát akkor majd kérdezzük meg, hogy mi történt konkrétan. Tell me everything you remember about the day they fled. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days straight. Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Nem a legideálisabb. Sadly, they were gone. Know what that's like, Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. Nothing! Only the bottle. Tamara present for all this? She see you quarrel? Through the doorway, perhaps. She didn't enter the room. Shame, too. Things might have turned out differently. The sight of her always calmed me. Hát attól még ez kurvára nem a jó megoldás volt. Signs of a fight in the room. Hole in the wall, wine all over the landing. Was that you? We tussled. She tried to whack me on the noggin with a candlestick, but kept missing. Hit the wall and a pillar instead. I staggered backwards onto the table, spilled the wine, slipped and tumbled. Anna used that moment to flee. She rushed down the stairs, still clutching that damn candlestick. I caught her on the landing. We fell. I thought I had her. Then she turned and smacked me in the head. I blacked out. Don't know what happened next. When I came to, I was alone. Megy a pólom színeje. Hát még mindig ez a csodálatos nagy kötényke van rajtunk. Mikor találunk már valami jobbat. De legalább egyedi. Hát ez így elég furcsa sztori egyébként. Így már nem annyira szimpatikus a báró úr. Eddig egész korrektnek tűnt. What happened next? Next, it only got worse. I awoke at sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a ploughing, drunken nightmare.
And then I went to the bedchamber, but Anna was not there. Instead, there was blood everywhere. I knew she'd miscarried. My breath short, my throat locked. I neared the bed and saw it. It lay there, a tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. And it was my doing. Hú, hát ez elég deep. Meglátni ott az elvetélt gyereket a véres ágyon. És akkor mit tett vele? Ez segítene abban, hogy Maybe you're megtaláljuk doing, azt a maybe szörnyet. not. But that amulet she wore could be important. Or maybe the fact that she lost it. What did you do with the child? What was I to do? Took it out and buried it. Just like that? Damn you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. That child had been my dream. I told Anna, the little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher? My child was dead. Hát akkor most szedje össze magát. Get hold of yourself. Men like you, when they break down, look downright pathetic. Hát, ja, You're kb. a heartless bastard. Mutations worked then. But here's the good news. Your dead child might help us find the one who's still alive. And your wife. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what? De mondjuk így egy csaj se tudom, hogy mennyire élhette túl ebben a korban, ugye elveszélést, gondolom elég sok problémával járhatott. Mindegy, elmondom neki, ha tudja, hogy mit csinált. A cursed creature that draws strength from killing pregnant women. Once it's strong enough, it attacks those who scorned it. But how? How does it know? Blood ties. They're a strong bond. A bond I want to use to find your family. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual, and turn it into a lubberkin. That's a sort of, hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way? We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse Hát that én it is may ezt választanám. finally rest in peace. Én is ezt választanám, úgyhogy... Whatever we Uh-huh. do, we gotta find the botchling first. I'll show you where I buried her, and I'll dig the grave at my threshold. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it. Handy either way. De ezt is még ilyenkor is poénkodik ki, hát mi van veled? Hát igazából nem kell később visszajönni, mert most, ha jól emlékszem, nem voltak melléküldik, amik maradtak volna, úgyhogy csináljuk ezt. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight, at midnight. Ja, azt írták, hogy este jön Then elő. wait here with me. Near midnight, I'll take you to where I buried her. Get word to the common folk. Ought to stay in their homes tonight and draw a line of salt outside their doors. And try to sober up. Ja, mondjuk az Do I take segíthetne, this hogy nem lenne shovel? részeg. To dig up the grave? Biztos, hogy nem lesz a sírba Take már. it. You'll need it, but not for that. Néhány órával később. Na, meglepetésszerűen nem lesz ott. A bit further. Follow me. You give the child a name? No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals.
legalább talán most összeszedi magát a báró, aztán bennük a feje lágya. Na mondjuk ennyi idősen. Damn it, will you relent? I'm ploughing now I've done wrong. Good. The grave's dug up and empty. What's that mean? Botchlings on the prowl. Na szuper, akkor még veszélyben is vannak. Hopp, visszajött. Look! Hát amúgy egész aranyos. Azt hittem csúnyább lesz. Bár így a... Luberkinnél változtatjuk. Próbáljuk ki. Keep screaming and it will turn rabid. It's calm for now. Bloody hell! What happens when it gets plowing restless? It'll bite through your jugular, and you'll bleed to death before I can help. Tell me if it starts wriggling. I'll calm it with magic. Ah, megnyugtattunk. Pick it up. Take it in your arms. Ugye én sem lennék nyugodt. Merciful gods! Szóval hogy a sztorit ismerve elég brutál az egész. Nem, úgy nem lenne olyan rész. Szágény. De hát ugye elvileg terhesnél kell harcol, vagy hát az okra megy, szóval elvileg minket nem bántana. Oh, fuck. Érdekesen fogja. Na menjünk a vár küszöbéiket, remélem sikerül átalakítani. Addig szedünk növényeket. Legmegfelelőbb alkalom. Uramisten, most végig fog sétálni vele a falon. Ja, az mi volt? Szagy kerül ide. De jó ég! Na, most működik az elugrás. Szerencsére nem olyan erősek. Nagyobb szívás lenne. Mit akarnak amúgy? Vagy ezt most a kis csávó idézte le őket? Mi az accident? Sikerült. Na, még fog ilyet csinálni. Kicsit produkálja magát. Ja, hogy csak ennyi? Azt hittem, hogy valami varázslatot kell vele csinálni, hogy ez működjön. Ez még nagy váltás lenne. Meg kíváncsi vagyok, hogy alakra átváltozik-e, vagy marad ugyanez, csak így jó fej lesz. Na, hát sejtettem, hogy ez lesz. Na, hol vannak a lidércek? De én sietnék. De közben meg nem tud mozogni. Hát, jó. Még nem halt meg. Ups. Eszünk egyet, de még baj lesz. Oké, szerintem meg vagyunk, most mehetünk lenyugtatni a kis ördögöt. Ja, nem, még várni kell. Ja, még van egy idérc. Hops. Legalább nem tetsződik közben a báró. Oké, meg vagyunk, most már talán beérünk. Most mi számít a bár küszöbének?
No, So think of one. It's important. it's a girl. What would Anna have named her? Na milyen nevet talál ki neki? Aha, ide jövünk. Tehát nem találtam még ki a nevét, kíváncsi leszek. What now? Repeat after me. Ja, akkor mégis lesz valami szöveg. By the powers of earth and sky. By the powers of earth and sky. By the world that was to be your home. By the world that was to be your home. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. I name thee, say her name, and embrace thee as my daughter. I name thee Daya, Daya. and embrace thee as my daughter. Good. Now bury the body. Ó, szegény. Ezt elég fájdalmas lehet látni. Undi. Egy kis aranyos volt. Mármint szörnyecske, de... What now? In one day's time, Dea should turn into a lubberkin. Ez remélem sikerül. I'll stay here and wait. You go home. I'll wait with you. Out of the question. But that's my child. And the guilt, the responsibility for all this lies with me. Time for parental impulses? It's long past. Besides, nothing else you can do here. But No buts. Just Witcher's work left to do here. Gotta wait a day and a night for the botchling to turn into a lubberkin. That's it. Most kamuzunk Go és on. valamit csinálunk vele. And try vagy not to ez? drink yourself stupid again. Jó tanács. Hát igen, elég szomorú volt ezt látni. Na. Ja. Jó, várakozzunk. Kíváncsi leszek, mi lesz belőle. Éjfél van. By blood's power I summon you. With your name I beseech you. Hear my call and arise, Dea. Lead me to those bound to you by blood. De jó ég. Micsoda boszorkányságokat művelünk. little prick. Time to water the horses. Természetesen megint szakad az eső. Hát... ez érdekes lesz. Sokat kell futni, vagy nem jutottak messze, és valahol az erdőbe a farkasok megették őket. Ez is benne van. Látunk már ilyet. És lehet lóval kéne követni. Vagy nem megy olyan messze. Hát mindegy, inkább futok. Nem akarok harcolni senkivel. Majd gondolom, ahova megyünk, ott lesz mivel. Hopp, a házba jöttek. Nem is lenne messze. Nem, de. Aha, Sure wasn't lavender they kept in there. Might be worth looking around, though. Oké, hát akkor nézzünk be a házba. Ja, hát
az lesz. Csináljunk egy kis fényt. Hát ha később szükség lesz rá. De nem is lehet bejutni. Jó, akkor vicserérzék. Ez az ő ruhájuk. Clothing. They change in here. Ja, hogy átöltöztek. Itt még azért sokáig nem jutottak. Igen, és utána merre mentek? Hát akkor nyilván a másik irányba, nem erre, amerre jöttem. Ez csak egy virág. Hol van még piros nyomja itt? Van. Horseshoe. No way a pitch burner could afford a horse. A bracelet. One of them must have dropped it. Both were here. I'm going the right way. De gondolom kilovagoltak innen. Wants to show me something more. Milyen kedves, türelmes. Megvárja, míg körülnézegetünk, azt utána vezet tovább. Na, okosak ezek a luberkinek. Hát ha lóra szállnánk, gyorsabb lenne. Ki tudja? Inkább futunk. Jó az esőben. Menjél, fiam. Jaj, itt megállt elő Berkin, és mondom, ezeket meg kell ölni. Robban. Hirtelen nem tudtam, mi történt. Necrophages had a field day. Still worth a closer look. Mindjárt megyünk. Nem robbanunk fel. Jó. Úristen. Jött még valami? Jó. Mennyi van még? Jó, ez is megvan. Jaj, nem az! Jó, ez is megvan. Lót ettem? Ezt is se vettem? Hol? Vagy itt van az út? Ja, hogy itt az út közepén. Csak annyira felszabálták, hogy nem látszik, hogy ló. Oké. Na nézzük. Hát ez megint fejetlenkedések vannak. Szegény ló. Mintha legóból lenne, nem lehet visszarakni a fejét. Na végre! Na, az elejétől kezd lesz próbálni. Hát, akkor vizsgáljuk át az összes részét. Head torn clear off. Takes incredible strength. De ez tuti nem ezek a szörnyek tépték le, ezek azért nem voltak olyan nagyok. Horseshoe's missing. Is this the animal that lost one in the smokehouse? Hát, most ezzel voltak a csajok, mert az elég kínos. Giant claws. Wasn't a necrophage made these marks. És csak ezek a nagy karmok megint egy griffre utalnak, vagy megint valami baszó szörnyel találkozunk. Chewed on the saddle. Necrophages will eat anything these days. Bones have been here a while. Foglaljuk össze? Must have been attacked by a powerful beast. Surprised them. Hope they got away. Hát... Trail goes reméljük, on. hogy elmenekültek, ja, de ez nem néz ki túl jól eddig. Mindegy, bizakodjunk. Bár mondjuk ez a Luberkines sztori is amilyen volt, nem sok reményt fűzök hozzá. De lehet, hogy happy end lesz a vége, hogy ugye akkor Luberkinként segít nekik ott a háznál, és miért nem tudunk futni? Mi történik? Hello? Szóval, hogy segít nekik a háznál, és akkor megtaláljuk a két csajt is, és akkor a báró észhez tér, és akkor minden szépi szuper lesz. Na, akkor megölt őket. És annyira ezt szeretnék. Legalább megvár minket a Luberkin, kedves. Ja, hát. Na, itt megint van egy házikó. Akkor még talán eljutottak idáig.
szerencsénk van. Ez még mindig nincs olyan nagyon messze. A fisherman's hut. Seems she wants me to take a closer look. Hát jó, azért bemegyünk. Oké. Az előbb még záró volt. Na hát, ti kik Who's vagytok? that? The room. Go on now. What you seek here, sir? Our hut's out of the way. Woeful. We has nothing. We knows nothing. Hát tudja, hogy erre is jöttek. Just need information. Looking for 2 women, the Bloody Baron's wife and daughter. Not a soul have been here, sir. Sure? Not even passing through? Daughter's medium height, about 20. Her mother's thin, about 40. Seen them? That sir came at night, right, Mummy? Quiet, boy. Azt a titkolóznak. Megették őket, vagy mi van? Melyikük járt erre? Külön jártak? Vagy külön mentek? Akkor melyikük? I want to help that woman. She could be in danger. Young and seen no one, my lord. He's a kiddie. Must have dreamt it. I want to hear this persze. dream then. So, kid, who did you see? Who came here? Pappy brought her at night, the lady does the medicines. She was all afeared. Talked about an awful monster, said she had to go back, dunno where to. Mummy and Pappy cheered her up, gave her clothes. Hers were ragged. És ezt most miért titkolták el? Where'd the girl go? Your son said enough. No point in playing dumb anymore. Sorry, sir, but you don't look like one of her father's men. Because I'm not. I'm looking for Tamara and her mother. I need to know if they're alive and safe. Tamara is high. She's to my brother's place in Oxenford. But Mrs. Anna, that's another tale. Though anywhere's better than the Crow's Perch with the Baron. Why? Cause he beat her, sir. Beat Mrs. Anna, I means. Everyone knew, but not a one lifted a most már finger tudjuk. for to stop it. Akkor talán azt tudja, hogy hol van. What happened to Tamara's mother? Twere like this. I was awaiting in the old smokehouse with horses. Cold as hell and so dark, couldn't see past 2 ells in front of you. Moon had risen high, and still they hadn't come. Began to fear some demon had snatched them. But finally they came forth, and we sets off towards the river. Suddenly, out of nowhere, a gale arose. Thought it'd tear my head off. And those damn birds, swarms of them coursing o'er the woods, raising a racket to make your ears bleed. Mrs. Anna screamed, bent over into herself. Tamara knelt down, gripped her arms. 'Twere then I saw it. Fiery marks on her hands. Milyen jelek? What marks? These, well, like burned on with hot iron. On the palms, inside. Burned? Like a cattle brand? Aye, though these wasn't black scars scabbed over. They's hot and Micsoda glowing, varázslat. as if they burned with raw fire. Fine. What happened next? Grew even darker. Seemed someone had put out the stars. Crickets all went silent of a sudden, and then, from the woods, a roar. Na hát ez megint Broke out valami. in a cold sweat. And Bolond before I could catch my állat lesz. breath, a beast jumped out of the woods, big as a barn, with horns and 2 burning coals for eyes. Jézusom. I thought I was done for. Beast attacked Mrs. Anna's horse, ripped its head off, carried her off into the woods. Our horses, mine and Miss Tamara's, got spooked and tore off willy-nilly. 'Twere the only reason we escaped. The miss wanted to go back for her mother, but my wife pleaded, said she'd die out there alone. Miss Tamara agreed not to go. Why help them at all? You risked a lot. I'd a debt. Owed Miss Tamara. 3 moons passed, a fever gripped my boy. We thought he was done for. Tamara learnt it. Brought food and salves. We're poorer than dirt itself. She saved my boy. No 2 ways about it. Me, myself, I'd have never dared to help. But my missus told me a time of war and contempt's come. A time of folk gone wrong.
We needs to repay good with good. Who stands by idly does evil as if. Married a wise woman. De miért hazudtak? Crying shame we couldn't save Mrs. Anna in the end. Hát jó, akkor menjünk megkeressük őket. Thanks for your help. Mondjuk, igazából nem tudom, hogy még éle. She'll be alright in the end, won't she? I'll do what I can to see that she is. De amit a lóval csinált, ez valami. Jézus, most megint a báróval kell beszélnünk. Szerintem elmegyünk valamelyikért. Hello, elvittem a hajójászbotatokat. Na? Szik So tovább here our mutatna paths valamit? diverge. Thank you, Dea. Go in peace. És mégis elmegy, vagy visszamegy a báróhoz? Na jó, hát akkor menjünk vissza. Hogy nézem, nincs nagyon gyors utazásra lehetőség, akkor menjünk lóval. Ez csoda lesz, ha életben van az Anna. De akkor találtam arra az okés. Visszamegyünk a báróhoz, dumálunk vele, de gondolom utána folytatnunk kell, aztán majd csak megtaláljuk mindkettőjüket, vagy legalább megtudjuk, hogy mi történt velük. Legalább segített ez a lövetként nekünk. Úgyhogy ez a remek kérdés, hogy most tényleg visszamegy hozzájuk, vagy most elment a valamelyik családtaghoz. Szasztok őrök, egyre többen vannak. Múltkor itt sztoriztak, mikor agyonvertünk mindenkit a box versenyen. Na, Paci, és fölbír menni? Most simán fölmegy. Akkor lehet, hogy a tűz miatt nem jöhetett fel az előző körben. Ez ott elég fura is volt, az ajtó is kinyílt, meg minden, aztán nem jött át rajta. Na szóval most ezt nem hiszem el. Nem tudom eladni a cuccaimat. Witcherly service, that's to say. What do you need? Tell me. A man who fears no evil, the Pella needs. Na, akkor még harcolni Forefathers' kell. Eve is nigh. We've rites to conduct. Wandering souls to emerge, damned souls Ezek a too. csirkelábak We've mindig the brutálisan circle to néznek ki. protect from these wretches. De milyen jól néz ki az arca is. Majd nem az, hogy bejön az öreg ember, hanem hogy szépen lett megcsinálva ahhoz képest, hogy már nem tegnapi játék. Mit adsz nekem? Hát igen, ennyi. Ez a legfontosabb Witches do kérdés. naught for free, this the Pella knows. Not to fear, how to reward one for their aid, this too the Pella knows. Hát nem vagyok benne biztos. De legyen. És mi az az egész Why hold the este? ritual at all? At times men die choking with regret. At times death takes them before they've tasted any bitterness in life. These poor souls, Szia, Anika Viktor, amúgy. unfulfilled, cannot Hát leave nagyon, this nagyon, vale nagyon of szexi. tears. Their spirits, Pont az wander ízlésem. midst the Jó living, nagy fülei. must be judged, sent on their way. This we do on Forefathers' Eve. Sima kobakja. De jól lehetne simogatni. Ja, most meg elkalandoztak a gondolataim, nem figyeltem, hogy miről beszélt a bátyja. Na jó, azért segítsünk neki. Seems like you could use a witcher. Ah. So yeah, I'll Kecskét is You'd hazakísértük, not miatt meg refuse. The Pella knew. The time's come to gather the folk. embereket. Across the lake Hoppá. we must journey. To Fyke Isle. There in the circle of stones we shall meet. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. Nem az volt a Pike sziget, ahol el kellett mennünk azért a csajér, aki végül megölte a faliát, mert jó fejek voltunk vele. Jó, röviden összefoglalva. Na most végre el tudom adni a cuccokat. Juhú! Wouldn't mind a look at your stock. Na. Vagy szétszedni. Azt is lehet, ne? Ezt majd meg kell nézni, mert ez szerintem jobb lesz, mint a mostani ezüstkardunk. Viszont... Nem tudom a szétszedés mennyire... éri meg, vagy mire lesz ez jó.
Hát inkább eladom simán. Aha, jó. Azt megtartjuk, ez mit csinál? Másodlagos fegyver. Azt még megtartjuk, az még jó lehet valamire. Ezt is, meg ezt is meg kell nézni. Jó, ez már nem jó. Ez se jó, ez se jó. Ez se jó, ez se. Ezek valószínűleg egyik se lesz túlzottan jó. Mondjuk a sebzése nem rossz, de... nincs rá szükség. Nagyon jó. Ezek meg azt hiszem mindkettő rosszabb volt. Oké. Ezeket akkor majd megnézzük. Mást meg annyira nem akarok eladni. Nincs most nála valami érdekes küldi, vagy ilyesmi. Mondjuk az elég jó páncélnak tűnik. 531. Jelerősítők. Ezek mire jók? Tártkészítési ábra. Ja, ezek a rúnák, de hát ez igazából felesleges. Az se kell, már van. Jó, most így egyelőre oké. Azt a már alig kell pont, és már szintet is lépünk. Na jó, még veled. So long. Hol a tata? Szia. Milyen szaxi szoknyája is van. Na jó. Akkor most menjünk a báróhoz. Remember me? Stable hand pulled you out of the fire. Won't ever forget that. Here, Ohó, mit I'm kapunk? grateful. 20-at. Húsz koronát adott azért, mert megmentettük az életét. Hát ez kurva rendes tőle. Azt hittem valami tárgyat kapunk, vagy Witcher, valamit. a word, please. Tudom, hogy mindenki leszólít. Believe we've not had the pleasure. They call me the sergeant. Left over from my army days, you understand. When me and Philip, meaning the Baron, served under a Temerian banner. Wanted to ask you about something. Na. Hogy ne lenne időm. Báróhoz megyek, az meg várhat. That night when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. What did you and the Baron do? Gotta ask the Baron about that. Speaking of which, Hát, know where he is? Garden. Titkos. Spends a lot of time sitting there of late. Drunk. No. Don't drink, don't eat. Just sits. Nem iszik, nem eszik. Ha mondjuk kajálni kajálhatna. Szóval feltűnt az embereinek is, hogy itt kicsit megviselte ez a dolog. Most leszedjük a virágait, ezt utána beszélünk vele. Oké. Na, There you are. update-eljük. See the hollyhock there? The violet blooms. Brought the plants here from Nazaire. Nazaire. Anna had read some story. Insisted on having them. Spent hours tending to them, trimming, pruning. She was so content at that. And them, the frilly ones, called birds of paradise in Zerrikania. But Tamara called them dragons of paradise. She adored them. Damn shame I'll never learn which blooms would please Daya most. Though it's good to know her spirit's free. Hát... Most ne folytassuk ezt a deep témát, úgyis kell még más deep Got some dolgokról is information beszélni. about your family. You've learned something? Well, let's go inside. It's a bit chilly out. Na, szedjük össze az infókat. Any news for me? Your daughter's in Oxenfurt. What the blazes? She all right? In good health? Safe? Why haven't you brought her back? Hát menj érte, bástya. Never offered to do that. How do you know she's safe? You see her at least? No, but I talked to the man who helped her escape and then took her in. Tamara is safe and sound. From what I gathered, she has no desire to see you again, no intention to return. I shan't trust some peasant dolt. I shan't trust whoever it is helped her. I need to know for certain she's safe. Go to her. You must be sure. See her yourself.
I shan't believe anyone else. Hát, menjünk el, mert hát ha megjön az esze is, ad majd pénzt. That much I can do. Ha nem, akkor I'm grateful. talán meg lehet majd ölni. Take this, call it enticement, and this might prove useful. What is it? A letter of safe conduct. Ever since the Redanians took hold of the Pontar Delta, they made it damned hard to get to Novigrad without one. Aha, Very well. szóval, hogy ez a haj You were to Novigradban van. find them both. What of Anna? Learned anything? Nothing yet, but I'm on her trail. Well, what are you waiting for? For you to tell me about Ciri, like we agreed. Igen. Fine. The word once given. When Ciri was on the mend, we took her out on a hunt. Thought a bit of galloping would warm up her limbs, gone stiff from so much bed rest. Most megint mi leszünk Cirivel? That lass of yours, pure luck in the flesh. To hunt down a wild boar that size, why, worthy of one of King Foltest's feasts, were he still among the living. Ciri, come! Our haunt should be yours as I see it. Aye, you done well, lass. Not bad. Not bad at all. But who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. My sword was all I had. Well, you brandished it beautifully. Where'd they teach you that, anyway? At Cairmorhen. Miért titkolózzunk? Witcher school there, aye. But they only took lads, as I recall. Hát nem úgy tűnik. Mondjuk nem tudom, hogy Witcherre, gondolom. They made an exception for me. Right. Mean to say you're a she-witcher? Not entirely. The mutations, I was never subjected to them. But everything else I know, I learned from the witches there. Know any of them potions? Not so much. A bit. Because you see, at times I get this pinching back here. Shut it, Egrin. Nobody cares about your backside. A woman could swing a sword. I've knowed one. But never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback. Nothing strange on account they bloody mount them sideways. Perhaps you'd care to wager? Think you can outrun me on an horse? Naturally. What's the stake? Black mare. The one in the stable. Oh, that won't do it all. Húzzuk egy kicsit az agyát. What happened? You get the jitters? No. So why not? The horse is mine. To race the Baron himself. I'd consider it an honor. Oh, that'll be a sight to behold. Would it ever? Done. But if I win, I take your sword. Agreed. I'd not drink any more this night. You'll want your head about you. And we start at daybreak. Mi történt? Nem tudom elképzelni. És hogy tűnt el? Hogy hova lett? Aha, most akkor le kell játszanunk azt a dolgot. Amúgy szia War Hero, hello hello. Nagyon kedves ez a mondat tőled. Ismét. Kellemes estét néked is. Örülök, hogy itt vagy. The day dawns. Ready? As ever. First one to the tower. Man chop! Na hát erre kíváncsi leszek. Come on, Ciri! Jézusom, megint verseny. Hops, már is. Túl sokszor nyomtam a shiftet. Your sword is mine. That'll be the day. Amúgy most az úton kellett volna menni, vagy azon kell menni, amit itt mutat ez a kis csoda? Most erre kíváncsi leszek. És csak azért is megyek a saját GPS-ünk szerint. Aztán max megint azt mondják, hogy levágtam, aztán rohadjak el. Na?
teljesítve, akkor jó volt így. You're wind, not woman. Haha, easy Worthy peasy. of the best horse. The mare is yours. És ráül és elhúz vele. Thank you! Azt a, mit üvöltett, Siri? What? Ez micsoda? Ó, támad a griff. Vagy ez mi? Another chance to win. Ez nem is griff. She screamed like a mad woman. In an instant, all had forgotten the wager. Every man ran to save his skin, even worried to break his neck. And they make it? Some, aye. Others were not so fortunate. But what happened then? I must say, Witcher, seen a lot, but nothing like this. Never. Uh-oh. I know that look. You're a fast learner. You'll know the rest once you find my wife. Working on it. Oh, Jesus. And making piss-poor progress. They split up. Hadn't considered that possibility before. But don't worry. I'll find Anna too. Vagy a darabjait. Quintet, hát az lenne a leggeniálisabb. Ne. Az miért? Most ez miért sárga? Az szokott lenni a fő. Én nem akarok Quintet játszani vele amúgy. Mencét Cirivel is vagyok. Ja, amúgy érdekes, hogy így megy a sztori. Azt hittem nem leszünk vele, hanem csak így a saját. De ugye már az előző részekben is volt, hogy vele kellett lenni, szóval legalább így megismerjük az ő sztoriát is kicsit. Hát igen, Ciri eléggé laposra verte a bárókát. Nem nagyon volt kérdés. Ja, és köszi a tippet, hogy az úton közben ránéztem. És így követtem a GPS által kijelölt utat. Na jó, nem GPS, csak... Na mindegy. Hát akkor kérdezősködjünk azért róla, hogy mi van vele. What could I do? Cast myself at them and die a hero? Fuck a hero's death. Fuck death. Fuck. Rather live as a traitor. Ere long, none will remember it. Temeria is no more. There's naught left to betray. Hát ez 200 IQ. The local Nilfgaardian garrison doesn't look that strong. What of it? Even were I to attack, cut them down to a man, others will come soon. Black ones will flood this land, take control before long. Sure as we've all got arseholes, they will. Micsoda hasonlatokat használ az öreg. How do you wind up here? Just curious. It's no secret. I was a Temerian soldier. My unit smashed at the war's start. Soon after, we'd lost hope of regrouping, driving the foe back. Those who remained wandered north. Others, deserters or merely broken men, joined us. We were a snowball rolling down a slope. By the time we reached Crow's Perch, I commanded a sizable force. Just march into the fortress, make yourselves at home? With Nilfgaard advancing, the local lord had fled, abandoned the Perch. Once this war's over and Nilfgaard's victorious, the Black Ones will grant me a title. De végül is lehet így is csinálni. Of a self-proclaimed baron will cease. Nagyon tudja a dolgát. Heard anything about there being witches in Velen? I pay no heed to peasant babbling. Common folk see witches, wizardry, devils, and who knows what the fuck else every which way they turn. Efféle baszt állítom. Most... Szóval játszunk Quintet. Ez azért sárga, mert muszáj lenne játszani vele, vagy ez csak egy opció és elmehetünk? Vagy játszunk Quintet, az mindig sárgával volt. Hát megnézem, hogy így is beadja a küldit. Nem muszáj, jó, köszi, jó. Azokat max majd egyszer streamen kívül megcsinálgatom. Szóval, akkor milyen küldiket kaptunk? Ezt még nem csináljuk, ezt se. Hát akkor először keressük meg ezt, mert ez valahol ugyanitt lesz. Ups. Szóval valahol itt lehet a környéken, ez nem? Hát nem. Ja, akkor nem kell vele foglalkozni. Jó, akkor szuper. Na, annyira most úgy nem
ötlen, hogy azzal játszogassak. Kell vinném a sztorit meg a melléküldítket, úgyhogy akkor azt úgy skipelem azt a vonalat. Ezt meg kéne nézni. Ezt tuti valami mellékküldetésecske. Aztán akkor lehet, bármi mondjuk akkor ide is lehet tovább menni. Legalább azt a nőcit megtaláljuk. De miért itt kell? Na várj. Ez nem egy másik térkép részem van? De mert ezt Tamarát ír. De akkor ez most hol van jelölve a... What? Most én vagyok vak? Valószínűleg igen. De most ezt nem látom, hol jelöli. Mert ez igen, itt van, azt látom. De ezt a másikat nem jelöli. Szuper. De akkor hol kéne utána nézni? Ajjaj. Hát jó. Akkor... Ja, már ezzel az erdő asszonyaival, és akkor ott lesz valahol. Hát jó. Na nézzük meg ebbe, hol tartottunk, mert ez azt hiszem már 2 streammel ezelőtt volt. Szóval a Hendrik Nilfgaardi ügynök otthonában lelt értesülések szerint Ciri összetűzésbe keveredett valamiféle boszorkánnyal Velemben. Geralt először úgy gondolta, a boszorkány Keiremec lesz, de később megértette, hogy Hendrik más valakire gondolt, egy illetőre, aki a görbelápon élt. Így hát a Witcherbe merészkedett a mocsarakba, eltökélten, hogy meglepi a lápi boszorkát, és kikérdezi Ciriről. Jó, hát akkor először nézzük meg ezt, hogy merre van. Ez elvileg itt lesz a közelben. Jó, hát azért annyira nem a közelben, de mondjuk akkor ide el tudunk menni, fel tudjuk venni ezeket a cuccokat. És utána megmegyünk erre. Oké. Mondjuk azt most bejelölhettem volna. Mondjuk kimegyünk a hídon, akkor már ott leszünk. Na. Hajrá. Na hát, ez szebb nóta volt. Na basszus. De mindig megtalál valaki. When you find my daughter, will you give her this? Oh, Istenem, de cuki. Ragdoll. Miatt fog hazajönni. Ennyi? Jó. Hát legyen. Mondjuk meg kéne javítatni a komácucainkat is, ha itt vagyunk gyors. Ezt az előbb elfelejtettem. Nem téged akart. Bár... Take care now. Inkább a törpivel. How may I assist you? Hát mondjuk javítsd meg a cuccaimat. Wouldn't mind a look at your stock. Mondjuk ez nem lenne feltétlen fontos, hogyha felveszem azt a másikat. Most már legalább van valamennyi pénzünk, úgyhogy akár kaját is lehetne valami normálisabbat nézni. Mindegy, megjavítatom. Biztos, hogy biztos. Ezt mindenképp, mert ezt akarom majd hordani. Nem tudom, jó, mindegy, ezeket is. Azt még nem. Ki tudja, hogy fogom egyáltalán hordani. So long. Na, szóval. Ennél, nem, ennél elvileg ez sokkal jobb. Illetve még vannak benne üres helyek is. Szóval inkább erre kicserélem, és akkor mondjuk, mit tudom én. Ezt meg majd szét kell szedni, és akkor a mérgezés esélyét. Hát, mondjuk az nem a legjobb rúna a világon, de mindegy. Páncéltörő.
Mondjuk, hogy ez pontosan mit ad. Nyilván azon kívül, hogy páncélon át tud menni, vagy nem tudom. Hát, legyen jelerősség. Úristen, szétszakadt a fülem. Kávaság okozásának esélye. 5%, ez 200, akkor legyen ez. És ez mit csinál? Vérzés. Mondjuk az alapból okoz fagyást, nem? Akkor azt mondjuk esetleg boostolhatnánk. Aztán max majd szétszedjük. Azt majd szét kell... Hát, vagy nem tudom, nem muszáj. Ez a rúna nem olyan extrém, ennek viszont nagyobb a sebzés, ennek 10-zel. Kritikus sebzés bónusza, ennek meg páncéltörése van, ami nagyobb. Meg akkor ennél, hát az mondjuk nem rossz. Szoktam használni, szóval legyen az. Lecserélgetek mindent is. De azért ezeket most megtartom, mert lát, hogy nem a legjobb ötlet, amit csináltam. Úgyhogy legalább vissza lehet cserélni, hogyha ez bebizonyosodik. Na, van itt közben amúgy új. Ez melyik? Kukorix. Csonkolás esélye. Ez is mire jó pontosan? És mi van benne amúgy? 5% bónusz tapasztalati pont emberekért. Hát ez ugyanazt tudja. Ez a csonkolás, ez nem tudom mi. Ez is ugyanaz. Jó, hát igazából két fajta van. Szuper. 25. Ja, hát ez is rosszabb. Ezt is majd el lehet adni. Oké. És megnézem a csajnál, hogy van-e amúgy valami jobb kaja, mint az eddigiek. Hiszen 80-at tud visszatölteni. What are you selling? What's good? Na. Tehát... csak ilyen piák. Nem, ezek olajak. Hát... Ó. Gyerektáska. Mondjuk az még annyira nem fontos, bár amúgy vehetnénk egyet. 70-es a mérete, megnézem meg, akkor a másik kereskedőnél, aki itt szemben van, szerintem ott lesz kaja. Ups. Mekkora a nyeregtatyi? 30-as, hát az nem is rossz. Csak megveszem, most ha már van valami pénz, akkor költsük el. What are you selling? Mi az érdekes kiejtés? Ezt mindjárt fogom nézni, ezt nem értem, hogy ez... Szuper. Azt már fel is rakjuk. Ezt mit csinál ezzel? Interesting lilt in your voice. You originally from Skellige? Ardskellig. Spent my whole childhood in Holmstein. Why'd you leave? Always had a liking for the smithy. I'd sit there all day taking things in. The heat of the furnace, the smell of the hot steel, the pounding hammers. Oh. At 17 winters, my dad told me he could teach me no more. Sent me out there into the world, bid me to hone my craft. A few years on, I had my master crafting papers. Then the war broke out, and I landed here. Legalább ezt is megtudtuk. Take care now. Hogy ő hogyan került ide. Nagyon jó. És akkor gyors felvesszük azt a... És hát nem mi vesszük fel, hanem a lovunk. Itt is van a nyeregtáska. Úristen, most már annyi cuccot vihetünk. Nagyon jó. És itt a szállásmester. Fancy a gander at our little stockpile. Hát az mondjuk pont jól jönne. Show me what you got. Van valami normálisabb kajájuk esetleg. 80, 50, 50, 50. Ennyi mind. Hát akkor mindegy, ebből veszünk valamennyit. Nem kell olyan sok, de egy 5 nem baj, ha van nálunk. Oké. Jó, ezek meg úgyis rosszabbak. Akkor ég veled? Szia. Na, és most mehetünk oda a lápra. Megkérdezgetni a boszorkányt, hogy mi az itt. Nem lehet kiugrani valahol. Ups, hát nem. De most amúgy... Ha kimegyünk a hídon, akkor ott nem volt egy ilyen fast travel-es cucc. Vagy csak én voltam most vak, és azért jelöltem szalmányra. Az is benne van. Gyerünk Geralt, nem használok lovat azért se. Kibírod. Na mert itt, hogyha kifut, ott van most is, nem?
akkor csak nem vettem észre. Na, és akkor elmegyünk egészen pontosan ide. És itt is lassan a kérdőjeleket el kéne kezdeni felfedezgetni. Csak ugye amikor még elkezdtük múltkor, akkor nagyon gyengusz volt a karakter. Csak esélyünk nem volt. Itt is van valami. Mi ez a halálfej? Ja, értem. Jó, ez a kard. Hol vagy? Na, látom. Ezek olyan, mit őriztek itt. Na, kell egy... Mindegy, ez is jó lesz fákja helyett. Damn, you're ugly. Eladtam véletlenül a fákját, vajon? Ez is lehet. Kiszedünk mindent, aztán majd egyszer megnézegetjük. Oké. Most hova lett a fákja? Itt hogy volt fákjánk? Itt venni. Valamiért kikerült abból a zsebből. Inkább azt gyújtom meg. Na, mennyivel jobb így. Oké. És itt mi lesz? Valami óriási rútokat fogunk találni. Szögek, nagyon jó. Csomó gomba. Ez is fantasztikus. Lóbőr. Húzhatjuk a lóbőrt. Lánc. Hát ez... Eddig nem megérte bejönni ide. Jó, még egy lidert, hogy megölhetünk. Oké. Na, most legalább látszott milyen, hogyha kriterünk. Jó, tovább. Tovább, tovább. Hol az ajtó? Itt. Akkor ide kell egy ár. Nagyon jó. Hoppá! Eljött üdvözölni, sietett is. Valaki nem kiabálta? Mi volt az a tűz? Azt hiszem, hogy egy lidérc varázsolta. Lehet. Ó, de jó ég. Megmérgeztek, Jézus! Az mi a fasz volt? Megtaláltuk, miért volt halálfej itt a barlangnál. Most már legalább tudjuk. Viszont valamitől nagyon kapta. Nem hiszem, hogy tőlünk. Lesi. Lesi puskás? Nem tudom, én azt sem tudom, mi az a lesi. De most nem tudom, hogy visszamenjünk-e megnézni újra, azért 20-as szintű. De valamitől nagyon kapta, ilyen 1300-akat sebződött. Viszont lehet, hogy nem megyek oda most vissza. Majd egy picit később. Jó lesz az. Hát végül is erdőben van, csak a föld alatt. Háhá, tudom, nagyon vicces. Na, és nem ezt akartam. Sorry. Szóval ide akarok eljönni, felvenni azt a cumót, meg megnézni, hogy milyen csodákat írnak a faluról. Szoktak gyöngyszemek lenni. Come on. Ó, de nem láttam a lesit. Na mindegy, majd egy 10 szín... Jézusom, de megijedtem. Majd egy 10 szín múlva visszajövök, aztán megnézem. Meglesem. Na menj te pac. Hát, és merre kéne menni. De meg még egy sárkányszerű is.
Mondjuk csak 9-es, úgyhogy azt meg is lehetne ölni akár. Ma lehet, hogy van olyan kérdőjel, amit mondjuk meg tudnék szerezni. Na, szuper. Akkor nem maradok ki a jóból, mindenképp találkozni fogok velük. Jó hír! Na, hol van az a kis falvacska? Na jó, inkább futok, mert ez a ló itt nem akaródzik neki. Így lecsúszni. Na hát ez tényleg egy kis falucska. De minek hirdető tábla van benne 3 ház, 4. Nem tudnak átkopogni egymáshoz. Na, fazekak és kerámiák készítjük és eladjuk. Fazekak, bögrék és vázák formázva és kiégetve. Mind útmellék legfinomabb anyagából. Minden a kedved szerint kialakítva, festve vagy simán, de mind gyönyörű, mint egy fejűlány, csak kétszer olyan tartós. Ha! Ennyi, marketing. Azért akkoriban se voltak rosszak. Patkányfogó. Szabadulj meg a kunyhódban és az udvarodban az egerektől, patkányoktól és más szőrös kártevőktől. Egy kis felárért a csúszómászó fajtát is elintézem. Gyors és hatékony, a legfrissebb természetes eljáráson, ami nem árt a növényeknek és a házi állatoknak. Különleges varázsfurúja Hamelnsteintől. Kezdő árak, a hatékonyság garantált. Kedvező árak. Gyújtós és tűzifa. Szerény fizetségért cserébe, lehetőleg gabona majd zöldség, hozok rűzsét és ágakat az erdőből, hogy táplálja a tüzet és meleget adjon. Bolbi. Nagyon kedves tőle. Szintrai szőnyeget adok élelemért. Eladom díszes szintrai szőnyegemet, 3 darabot, ételért, lehetőleg húsért, de zöldséget is elfogadok. Új darabok sosem voltak használva, ideálisak faldíszítésére, gyönyörű anyag, vászonszegéssel. A lányom kelendjéjének szántam, de a feketék végeztek vele, szóval nem lesz esküvő. Hát ez mondjuk így elég szomorú a végére. Ingyen kutya. Odaadom az én Rogerem bárkinek, aki gondját viseli, és megígéri, hogy nem eszi meg. Na, hát ez olyan tartható. Kedves, jó magaviseletű ebb, kézhez szoktatott, de nem marad semmi, ami beletedhetném. Tökéletes az udvar és a kert őrzésére, de juhászkutyaként is beválik. Nagyon boldog, ha a pajtában alhat. Ha el tudod vinni, keresd Baxtert. Emiatt kell megválni a kis kutyusától. Megbízás, szörnyeteg a mocsárból. Aki tud olvasni, olvassa el ezt, de figyelmesen, hogy utána az egész falu megtudja. A mocsárban, ahonnan a tőzeket szoktuk kiásni, szörnyeteg telepedett meg. Embereket eszik és halálos miazmát bocsát ki magából. Ha tudsz bánni a karddal és jól jönne némi pénz, jó árat fizetek a szörny fejéért, mindenki más maradjon távol az elátkozott láptól, ha kedves az élete. Nem mondhatjátok, hogy nem figyelmeztettelek titeket. Oké, hát akkor már is megyünk, aztán megöljük. De először, mondjuk megnézzük, hogy ez a mocsaras dolog mennyire van messze. Ups, nem ezt akartam. Ez melyik? Ez nem az. Ez mind a sámánnak kell segíteni, tényleg. És ez volt a lápi dolog. Jó, ezt majd később. Akkor mehetünk tovább igazából. Ami felé tartottunk alapból is. És már nincs messze. Lóért most nem megyek vissza, mert úgyis itt elakadna a hegyes vidéken. Amint kimondom, én is elakadok a fákban. Remek. Na itt most le kell majd menni árpia. Jó van, úgyse kap el. De csemegék ösvényét most végre megtaláljuk, ahol a kis csávó is volt. Még amikor a Cirivel voltunk. Vagy hát ahova küldték a szülei amúgy. Aha. Hát ez... Mik ezek a finom sütik? Hát kukacok vannak benne. Ez elég undorító. Nem ettem jobb sütit. Hopsz, itt vannak még csemegék. És ezekben mind amúgy ilyen undormányok vannak. Jó, ezeket most akkor követni kell. Oké, követjük a kukacos csemegéket.
És akkor elvileg az elvezet egy... Ja, hogy nem, az volt a szentély, igen, és akkor most hova követjük, hogy mi lesz a csemegék ösvénye végén? Mézes kalács kunyhó. Mondjuk igazából csak egy út van, szóval mondom, elég lenne azt követni, de mindegy. Hagyjuk meg a Witcher érzékeket, hát ha. Na itt a mézes kalács kunyhó. Na kivel fogunk itt találkozni? Doug went in the kitchen, stole a hunk of meat. Cook gave him a licking, strung him by his feet. Cooked and bled him empty, stripped his skin off clean. Laughed and said, "How tasty, best sausage I have seen." Cook's a stupid killer, shouldn't have ate the pup. Now we'll light a fire, gonna roast him up. 1, 2, 3, the one to fetch the kindlings, thee! Hát ez egy kellemes kis gyerek mondóka volt valóban. Don't know you. Go away. Ennyi. Ilyen üdvözlést vár mindenki. Hát... Nézzük a boszorkányt, bár tudja, ők nem úgy hívják, vagy igen? I'm looking for the witches of Crookback Bog. You looks like a witch yourself. The witches of the bog. We can't go in the bog. Gran don't let us. Hát akkor Nagyi lesz a boszorkány. Fogadjunk. Gran said it was 'cause he went in the woods and got lost. Gran cried an awful lot after that. He could still come back. What are you doing out here alone? We's not alone. We's with Gran. But where did you all come from? We's orphans. All of you? There's a war, so there's orphans. Didn't know that? Tudja, Nagyival lesz valami. A young woman got lost in the swamp. She has ashen hair and a scar on her face. You kids see anyone like that? Ain't no lassies here. What am I? You're no lassie. Lassie's got tits. Annyi! Heard an old man say Egyből rámegy a once, csösre, in the fiatal army, ember. he says, "I them lasses in the woods. They's dazzling the soldiers with their tits, and it's torturing the poor lads." That's what he said. Most megint kérdezzük meg, hogy egyedül értek-e itt, mert hatodszor mondják olyan Nagyival. Anyone else here besides you? Meaning who? Someone who might have seen the woman? Like the six-eyed tree? Tree slapped all year. But there is Johnny. What's this talk? What kind of jabbering is this, eh? No one allowed here. Just kids. My kids. They're allowed. But who are you, wearing swords like a bandit? Na hát ez... Mondjuk ez nem lenne a legkedvesebb indítás, hogy ő a boszorkány, szóval először kérdezzük meg, ki az a Jancsi. Who's Johnny? Johnny ate a cat. Come the more in some furry shat. Watch your language. They tells tales and tales, naught but tales. You look after these kids? They're my grandchildren. Gran's good to us. Gonna be soup with scratchings for supper. Kids get lost in the woods. I miss them. Seen them in the woods. No one has. És keresek, rákérdezek, hogy ő a You boszorkány. one of the witches of the swamp? I hear Crookback Bog. Witch? Me? Nay, I've no broom nor owl and not one wart on me nose. Got a pretty nose, see? Gran's got a lovely beak. Oh, you darling girl. Oh, kids are so sweet. Ez elég szürreális eddig. Just talking to the kids. Zseniális rész, hát igen. Oh, he was a lovely young woman. Wore a long, beautiful braid my mummy did up for me. Had dresses with flowers on them. Maybe you've seen her. Young, ashen hair. Your betrothed? Daughter, actually. Daughter? My dear, sweet little daughter. And her sister. Where are they now? Maybe they've come to some harm? A bit of help, please. A young, ashen-haired woman. Just need to know if you've seen her. What are you looking at, children? Wash your hands, we'll go catch crickets. Won't learn anything from you. Aye, 'cause I don't know nothing. That Johnny knows. He knows a lot.
When I ask him something, he says, wait, I'll scratch my arse and tell you. Ugly word. What you saying? To the Spár hut. érdekel ki ez a You'll stand Johnny. in the corner. I'll make sure you do. You, be gone. Be gone. Hát nem voltak túl vendégszeretőek, az tény. Szóval tuti ő a boszorkány. Menj a kunyhóhoz és beszélj a fiúval. Most beosolunk úgy, hogy a nénye ne vegyen észre. Na, sikerül fellépni? Nagyon jó. Ő nem lehetett ugrani. Oké. De ezzel kifosztani ki lehet? Ó, nagyon jó. Na szóval, kivel kell beszélnünk? De itt a nénye. Most az előbb elküldött minket. És megengedi, hogy dumáljunk. Can't come in here. Not allowed in here. Hát, de I mégsem. just want to talk to the boy. Not allowed. It's not allowed. He Igen, won't talk to you kutyák vagyunk, anyway. vagy mi? Gran don't like you. And Johnny's made up. And strangers steal kids. Hát ez elég furcsa neveltetés. Tudja, hogy létezik Just valami. tell me where I can find Johnny. Johnny's made up. Tudja, hogy de. Be gone. Ó. Ja, de most a többi gyerek az igazából itt játszik, szóval... Why don't you want to velük talk tudunk about beszélni. Johnny? One of you knows about him. The others must too. It's just him who's pals with Johnny. They pick mushrooms and hunt snails. But Gran Azt says tudja, valami Johnny's szörny, made up. vagy valami szellem az is. Does your grand treat you right? She ever hurt you? Never. When we're bad, she cries. She's scared. Says strangers might take us. And we'll disappear. Annyira ijesztő. The boy who plays with Johnny, he must be brave. Not brave, just stupid. Sat his bare bum on an anthill once. But yeah, he plays with Johnny. He don't listen to Gran and goes in the woods, and then he's got to have a time out. And he eats snails. Yuck. Ezek látták legalább azt a... Have any of you ever seen Johnny? Of course. Looks just like him. Then why do you say he's made up? Gran says so. And Gran knows lots. De ha látták, akkor miért mondják azt, hogy nem The igazi? girl I mentioned is in danger. You gotta help me get your gran away from the hut so I can talk to Johnny's friend. All right. But you've got to do something for us too. Play hide and seek. Gran never does. Ez ilyen soha véget nem érős, hogy mindig valakinek csinálnom kell valamit, hogy a másik valamit csináljon. Ez... Jó, van, játszunk bujócskát. Ez még nem olyan nehéz, talán sikerülni You fog. hide, but if I find you, you have to help me talk to the boy who knows Johnny. He thinks he'll find us easy. Hát elég könnyű lesz. hid from the black ones. Jézusom. No looking, and you have to count out loud. All your fingers, toes too. Használhatunk vicserérzéket? 2, 3, Akkor easy lesz. 18, 19, 20. Bújócska! Ready or not, here I come. Na gyerünk, hát ott, ezt te lebuktál, fiam. Nem ugorhatok. See you. Come out. Hát, ez easy volt, kiestél. Loser! Loser. Ez mi? Egy béka? Vagy ez egy gyerek volt? Megnézzük mi van itt. Ó, és nevet is, hát ez rip. Most hol van? Nem lehet fölgyújtani ezt? Megnézzük biztosan, hogy biztos itt van. Hát, lehet nincs. Vagy bemeltett ebbe a kunyhóba. Ezt véletlenül rányitunk a nagyira. Hát hát a hordóba. Akkor nem. Fölmászott a tetőre, de... Ja, tudunk fölmászni? Ez remek, hogy tudjuk leszedni onnan. Itt. Nem, ez meg kulcska. Hát ez egyre jobb. Ott viszont van egy ajtó. De nem itt.
Ja, akkor csak az egy ajtó van, de itt tudja, hogy van egy gyerek a tetőbe, vagy tetőn. Na jó, mindegy, keressük a többit. Hallom, hogy itt röhög, Istenem. Lehet rágyújtani az egész tornyot. Akkor majd nevethet magába. Na nézzük. Ott egy bokor, nagyon jó, ezt kifosztjuk. Ez itt mi? Nem utazunk gyorsat. Hát ez az első olyan könnyen megvolt. De hát nem is switcher-érzékkel, csak itt simán kellene keresgélni. Ezt kör... Ott vannak a nyomocskák. Szerintem inkább a másik irányba vezetnek a nyomok. Vagy... mint ha erre lennének azok a lábnyomok. Ott vagy! Found you. You can stop hiding. Jó. Hát akkor jobban kellett volna elbújni, kedves. Így jártál. Na most viszont akkor jöhetünk beljebb. Igen, ez az, aki felment. De ezt... sem teljesen értem. Ja, hogy én fel tudok így mászni. Oké, akkor rendben van. Itt lesz valahol. Add lám. A kis a nevetőset. De igazából nem is... De ez olyan, mintha ide lecsúszott volna. Hát onnan is hallottam a nevetését. Jó, de most ez itt fog állni a sarokba addig, amíg nem találom a többét, a szegény. Hát de itt hallom, hogy itt van. See you. Come out. Ja, értem. Jó. Akkor jó, hallottam. És akkor még egyet meg kéne találni. Igen. Pedig ide bevezet. Ott is van. Megvan mindenki. Nagyon jó, most tanár segítenek. But you found me last. Igen, és? Let's go back to the cottage. Can we tell him I let you find me? Ó, nem. Hát ez nem tisztességes. Found you all. Now you gotta keep your word and help me talk to Johnny's friend. Why wouldn't we? Promised, didn't we? Eddig becsületes kölköknek tűnnek. Gran! Gran! Bumblebee bit Yagner in the arse! Gran! Come! Na gyorsabban, hát elnéz jobbra, mi lesz itt? Úristen, nem vagyunk láthatatlanok! Jó, nem nézett el jobbra. Szuper! Don't be afraid. Don't be afraid. Don't know nothing. Na, meséld el, hogy mi van Jancsival. Where's Gran? She's busy. Mondhatjuk így is. Hát azért kérdezgetem Why róla. are you scared to talk? I'm not scared of nothing. You're all scared of something. Would have told me about Johnny otherwise. I'm worried about Johnny. He don't come round no more. Once, when we was mushroom picking, I saw his burrow. But Gran yelled at me. Said not to talk to strangers, cause then kids go missing. Most már egyre kíváncsi vagyok, hogy mi ez. Johnny too. Though she says he's made up. Ó, bácsi Gerált, hát igen, amúgy mondjuk ez egy kis aranyos játék volt ez a bújócska. Ilyen szürreális. Hangok is, meg így az egész, hogy hogyan viselkednek. Some starved, others were killed, like mine. One day, I went out at dawn to look for berries in the woods. Still some around back then. When I was coming home, I heard the yells, then laughing. Went up and hid in the bushes near the woods. My mum yelled, and the soldiers laughed. Laid my pot down by the barn door,
his head clean off. And then my mum. It's all right. That's enough. I just want to talk to Johnny. He could know more than you. Not gonna hurt him, right? 'Cause he's real. He's not made up. I'm not gonna hurt him. Johnny used to be boy, 'cause Gran liked listening to his songs. When we was picking mushrooms, Johnny said he saw a girl with ashen hair in the swamp. Where can I find Johnny? There's a little meadow on the edge of the swamp. This strange tree grows there. Look around. You'll see him. Thank you. Az, hogy visszaér most a nagyi, és elküld minket a picsába. Vagy nem? És ijesztő lesz. Mit keresel itt? Nagyi? Sehol. Hát... Jó, kedvesek voltak a gyerekek. Jó sokáig feltartották, mindent végig kérdezgettem, nem volt egyszerű dolguk. Aha, jó, akkor most meg kell ölni. Na gyerünk! Az mi? Ja, az a... If Johnny's real, he must leave prints. Hogy töltött fel egyből az életem? Szintet léptem? De nem írja. Ups, nem ez. Pedig szintet léptem. Akkor gondolom azért. Keresd Jancsi lábnyomait, de mindenek előtt... Ajjaj. Ja, ezeket már beraktuk. Ez így oké. És akkor most megint mehetünk a Karihoz. Mi lesz a következő? Ezt még nem is néztem. Forgó támadás, amely minden körülálló ellenfelet támad. A támadás fenntartása csökkenti az álló képességet és az adrenalint. 10 pont! Jézus! És mi lesz a végig? A gyors támadások már vérzést is okoznak. A megsebzett ellenség 25 életerő vagy eszencia pontot veszít másodpercenként. És 5 másodpercig hat. És akkor ez így gondolom majd stackerődik. Ez jó lenne. Hát én még mindig arra fogom tenni szerintem. És akkor lehet még plusz egyet berakni. Szuper. Én akkor is ezt fejlesztem. Pörögjön. Egyre nagyobb a crit esélye. És akkor még egyet be lehet rakni. Ha mondjuk nem nagyon van más. Bár mondjuk innen volt ez talán. Ja, hogy az alapból nyíláget. Nem túl erős, mondjuk innen is lehetne majd kivenni akkor ezt az adrenalin pontosat. Ezt kéne majd berakni a helyére szerintem. Na, majd legközelebb. Oké, na keressük Jancsi lábnyomait. Hopp, ott is van. Hát... mondjuk egész emberi lábnyomnak tűnnek. Johnny's been through here. Ez egy kisgyerek, vagy valami gyereknek a... Jézusom, de az... Hárman ráadásul. 4-en. Hoppá! Hogy kidolcsolta. Oké. Szörnyű szem. Ups. Igazából még nem használtuk semmire. Na nézzük. Keressük tovább Jancsi lábnyomait. Ez micsoda? Ja, semmi. Azt, ahogy kiélesedik ilyenkor a fülünk. Lecsillapodik az eső, ami már megint esik. Hát ez... Na hova visznek ezek a lábnyomok? Tracks lead to a burrow. Wonder what's inside. Hát nem hiszem, hogy egy kisgyerek, de... Jancsi hívása. Jancsika, gyere!
Aztán mi van, hogyha előjön Juliska? Hát erre senki nem gondolt. Azt a kurva, de ijesztő vagy. Don't be afraid. Mi ez? Jézus ereje. Olyan, mint a görcsikrekből az a kék csávó. You're a bucka? Bukka. Bukakke. A luton? Elnézést. Ah, a godling. Not many of you left. I'm looking for a woman with ashen hair. Ez egy fiatal Jézus. Vagy mi van a fején? Tell me everything from the start. Where did you see her? What was she doing? Semmit nem It's mondott. important to me. Vagy ez ilyen... Why mi? not? Nem tud beszélni? This where you live? Cozy burrow. Good location. Must know about everything that happens in the bog. Most így elelmélkedünk Doesn't magunkban, bother vagy itt you most mi having monsters történik? for neighbors? Aha, hogy egy nagyobb szörny, mint ők. Vagy ez mi? Faszom activitiesünk, vagy mi van itt? You know the kids from the clearing well? Don't be afraid. Not gonna hurt anyone. Na hát ezeket a kérdéseket What's érdemes wrong? volt Can't feltenni. talk? Eddig. Why? Hogy mi? Lost your voice? Kivágták Can a I help you nyelvét. somehow? Na hát most ennek is segítünk? Hát ez most már egyre jobb lesz. Gondolom, hogy kövessük. Igaz? Nem értem, tegyük a hülyét? Hát nyilván azt akarja, hogy Want me to kövessük. follow you? Na, egyből megérted, tudok is. No choice, I Fiatal guess. Jézusul. Na nézzük, hol vezetsz. Azt, és egyben neki áll rohanni. Jancsi! Elvezet Juliskához, fixen. Fixen. Na most tudni, hogy előjönnek a szörnyek, védhetem meg. Jancsi, te. Damn it. Hát igen, sejtettem. Na mi van, kicsi Mowgli? Most mi van? Egy le kell győzni a szörnyeket, de nem is jönnek ide? Nem is arra megyünk. És itt tesztel? Ez gyorsan lekapta rólunk a pajzsot. A sebzést miért írja bal oldalon? Ezt véletlenül bekapcsoltam valamivel? Ezt nem lenne feltétlen muszáj, hogy ezt ott írja. Nyilván ki lehet valahogy kapcsolni. Stay close to me. Meg is nézem. Na, ezzel is szenvedek egy órát minimum. Tehát... Hát... Videóbeállításokban lehet HUD. Na itt a HUD. Ott mutassa. Konzolnapló. Mi? Kis térkép, Witcher érzékek. A mini térképen. Ezt mondjuk lehetne. Útszakasz, pontok a célhoz, az kell. Fel nem derített érdekes helyek, az is. Oh Jesus. Hol a bánatba lehet. Hátra lévő levegő. Nyilván. Hely, dátum. Rudó morálja, mert minden van itt, csak azt nem látom, hogy... Hú-de, most mindenben van kapcsolva. Ezt most én nem láttam, vagy... Hát, nagyon jó. Információs üzenetek. Hát mindegy. Fogalmam nincs, hogy ezt hol lehet átállítani, úgyhogy
folyamatosan látjuk középen is, oldalt is, mindenhol is, hogy mennyit sebeztünk. Na, egy szörnyfül. Leharaptuk a fülét. Gyerünk, Jancsi! Szaladj, te kitesizett gyerek! Nem lehet tolni kicsit, hogy gyorsabb legyen. Hús, Jancsi! Veled is bújócskázok, itt akartunk felmenni a lóval. This the place? Let me look around. Úgy a szeme tök szép. Ott egy fészek! Something's on the ledge? Something that'll get you your voice back? Mi lesz ez a nyelve? Tuti, ez valami undorító dolog lesz megint. Guess I gotta make this climb. Hát ez... Megvillantotta a csínes kis mosolyát. Hoppá, hoppá. Szerintem sokkal egyszerűbb, hogy körbefutunk a faszba. Várj meg itt, Jancsi. Nagyon cuki neved van. Oké, mindjárt ott is vagyunk. De ez egy fészek volt. Gondolom valami nagy szörnytől kell elvenni. Na, ott is van. Ez egy hárpia fészek, most megmondom előre. Egy gyús vagyok. Jó van. Kapta. Ja, hogy jó. Hát ez meg mi a faszom, de jó ég. Egy raptor sárkány. Egy raptor sárkány. Ez olyan, mint amit egyszer már legyőztünk. És hát hasonló. Gyerünk, küssedgerád! Nem tud nagyon repülni. Kapta, jó. Ma kíváncsi leszek, mi lesz. Na gyere te is. Gyere, gyere ide. Akkor repkedjél, basz meg. Még kilútolom ezt. És akkor miért nem hal meg amúgy? Ja, hogy meghal. Ah, választ kaptunk a kérdésre. Szörnyszem, vivern bőr, szörnyvér, vivern tojás. Ez a mit lehet csinálni? Rántottán kívül. Zöld mutagén, zöld mutagén. Harpia karmok. Na nézzük, milyen van itt. De csontváz? Na jó. Lezárt palack és a hollótól. Mi van benne? Valami kedvenc viszkije, és akkor megered a nyelve. És itt leugrunk. Ez az csúsz, pörög minden. Viszont... dollak is voltak benne, gondolom azok is kellenek neki. Beleszúrja a bordájába és elrepül. Igen. Jaj, ne. Mi lesz ebből? Whiskey! Slither! Ringworm! Rubbish! Bumblebee! Flabbergasted! Ha! The sound of it! Peter Piper picked Prince Proximo a pack of pickled peppers by the pontar. De figyeltétek el, hogy az első szava whisky volt. Pontos My favorite words! Life without savoring the sound of surreptitious shenanigans is like licking snails through a cloth. Thank you for this, noble whoever you are. Long be your life. Hang on a minute. I helped you, now you help me. Ez így van. Would you turn this beautiful act of altruism into a banal bartering of favors? Igen. Azért kérdezgessünk már, hogy mi történt vele. How do you lock someone's voice in a bottle? Just wondering. As am I, especially as mine's a voice to crown all voices. Sometimes it's like a forest brook, at others like a roll of thunder. And let's be honest, I talk enough to fill 3 barrels or more. Hát ez feltűnt. Somebody used some powerful magic on you, as a prank or just to be mean. Talán itt elmondja, hogy hogyan How do you lose vesztettem. your voice? Hát igen. One morning I awoke and opened my mouth for my usual bout of singing with the thrushes. Lo and behold, no sound escaped. I tried and tried, almost burst a blood vessel. Then I went to the village, because word has it the new cunning woman works miracles. But people began crying out, a smudger! A smudger! Maszatoló. And sick their dogs on me. Hát kis jó Do I fogadtatásban look volt like része. a smudger to you?
Nem tudom, mi a bánat az. Well, I thought not. Úgy néz ki, mint egy iszapos gyerek a Balatonparton. Who else would curse me? Blackbird friend of mine located my voice, but I was helpless to retrieve it. Hogy is azokat keressük. Raven friend to just give you the bottle? Ravens serve the crones. They don't have no one. Ez jó. Na, akkor beszélj a I'm csajról looking for végre. a young, ashen-haired woman. See anyone like that? Did I ever? Remember it as if it were yesterday. Soon as I woke, I went to empty my bowels. My favorite part of the day. Defecating to the sunrise. Downright glorious. Suddenly, heard a bang. So loud it couldn't have been me. And that lass appeared. Out of nowhere. Young, ashen-haired. Just like you said. Wounded and panting to boot. She raced off towards the children's hut. Quick as if the crones were after her. I yelled some unpleasantries. She disturbed my morn. Sadly, I'd lost my voice, so I don't think she heard me. Úristen. Ma kérdezzük meg, kéz a nő. I've Tényleg been to valami the village gonosz in the vagy, csak swamp. egy Met a nagyi? woman who might have been a crone. Ja, hogy ő Did egy she fúria? seem confused to you? Nuts, completely. So I'm not crazy. That's no crone. That's the granny who takes care of the orphans. Claims the kids made me up. Me! De akkor miért nem jelent meg a nagyi előtt ez a csávó? Orphanage in a swamp? What do you have against swamps? Lived here my whole life, and I heartily recommend it. Na, ne sértegessük szegény. Na, tud-e valamit a fúriákról, úgyis azokat What do keres. you know about the crones? They're as old as this forest. Cruel, vindictive, not to be crossed. What if someone does cross them? Might take his voice, might take his life. Depends on their whim. They're nasty, although they care for this land and its folk in their own way. Supposedly they always keep their word, but you must be careful what you ask for. Won't find them until they want to be found. See them until they want to be seen. But remember, they see and hear all that happens. Hát akkor már most is itt vannak körülöttük. She ran off toward the orphanage. Kids could know something, or the old woman who takes care of them. That old hag don't speak to strangers. Hát de most You're a beszéltünk velük egy stranger. csomó. Will she talk to you? I have spoken to her, got my ways. So be it. You helped me and I'm no bore. Come with me. Na, még a végén segít nekünk. Ja, hogy a mocsári faluhoz el... És mi van? Hát nem oda, ahol az előbb itt játszogattunk a gyerekekkel? Vagy most mi? Most mi van veled? Gyere már, Jancsi, hát ne húzzál fel. Na, azt megint védhetjük meg. Ez... Watch out! Csodálatra méltó. Gyere már ide! Stench. Menekül. Oké, megvannak, mehetünk Jancsi után. Hova lett? Mi van? Gyerünk, Jancsi! De azt mondták, hogy a mocsárban él már 1000 milliárd éve, hát akkor csak van valami ellenszer ezek ellen, a szörnyek ellen. Ezt itt én védegetem, meg na ott is holló. Már nincs. Megjöttünk a mocsári faluba. Na, János, akkor kérlek prezentált, hogy megtudjunk végre valamit. Good. It's clear. Not a crone in sight. I need to sing to Gran. That ought to calm her. Hát Nagyi nem látja őt? Vagy ezt kajak nem értem. Little Johnny softly gazing, fire waning pale. Pop! A spark jumped out and whispered, "Listen, I'm a tale." You got your voice back. I did.
Though I seem to have lost an octave somewhere in the process. I shall look for it when I get home. Ez már szöveg. You're not allowed here, Johnny. You shouldn't have come. Ja, de akkor tudja. Ja, jó. Azt hittem, hogy nem látja, de akkor csak titkolni akarja többiekről. Oké, leesett. Hát... Kérdezzük a csavart először. Forgive me, Gran, but this fellow absolutely must talk to the ladies. No, she's not allowed. Please, it's important. The fellow will be quiet. Gran, please hear me out. I found little Yagna when she got lost, did I not? Did I break Jenny's fever too? I did. I ask anything in return? No. Didn't even fuss about my stolen voice. Well, now I want something. Gran, help this fellow. Because otherwise he'll pester me day and night, even during potty time. His lass is missing. Perhaps the ladies can help find her, eh? Milyen kedves, hogy azért segít, hogy ne zavarjam szarás közben. Ez ilyet sem hallottam még. Since you put it that way, Johnny, I'll help him. Come with me. Come with me. Köszi, Jani. Nagyon kedves tőled. Egy igazi jó fej ez a Jancsi gyerek. Megérte megmenteni a hangját. Johnny's a good lad, though the ladies don't like him. No, foul creature, they say. Don't like him. Who are the women in the tapestry? Those are the ladies. Jézusom, ezeket is meg kell itt idézni. Ladies lovely, with power over all. Beseech I thee, answer my call. Before you a worm crawls, wretched and small. Jöttek. How dare you disturb our rest, woman? I'm looking for the woman with ashen hair. I know you met her. Where is she? Oh, he's impatient. Perhaps he only likes ashen Tudtam, hogy nem normális ez. The young woman. She's my daughter by choice. I raised her. If she's shapely, what does it matter? Matters to me. I believe we've hit a nerve. He's bubbling like well-fed yeast. Oh, that's how I like him. Sokat nem tudtunk, hogy. It's clear you met her. Tell me everything. That was blunt. Well, perhaps it's for the best. Tell me, have you got bollocks? Do you fear woodland beasts? Oh, hard times are upon this white-haired one. Brother has turned against brother. The land is soaked in blood. Evil reigns stronger than ever before. A dark power has surfaced near Downwarren. It feeds on hatred and disdain. Destroy the beast, and we may be grateful till you always Mindig mindenkinek valamit csinálnom kell. Azt a kurva. Hogy egyszer nem segít valaki. Amelyik is segítünk senkinek pénz nélkül, szóval nagyon jogos. The alderman of Downwarren will tell you all. Remember to collect payment from him after you complete your task. Korrektül hangzik. And now our servant will bring you the dagger. Ez a nő a szolgáljuk, ezek szerint. Hát ezzel kérdezzük meg, hogy mire kell ez a tőr. Dagger? What for? When the alderman sees this dagger, he'll know we sent you. He'll aid with all. Oké. Hát, igazából nincs nagyon más választás. I'll talk to the alderman, but I can't promise anything.
Move, woman! Give the young man the dagger. And you, White One, return only once you've completed the task. Igenis, főni. De van baj. Érezhető volt már eddig is. Aye, mistress, right. On my way. Dagger. Gotta bring the dagger. Sőt, megváltozott a stílusa. The dagger. For you. Lady told me to give it you. Here it is. The dagger. Milyen kis szép. Place the alderman's payment on the stone. Stone bear, stone shear, stone nose, stone ears. Na jó. Árok mély előjárójával. Jasszus. Hol vagyunk? Ja, igen. Oké. Okay. Szerintem... Valamelyik részen pár kérdőjelet fel kéne fedezgetni, még nagyon sok van. Meg kell nézni, hogy az a küldje, amit felvettünk, az hova szól pontosan. Jó, startok egy ilyen 5-10 perces szünetet, aztán jövök vissza. Így felfedezgetünk, meg lehet, hogy folytatjuk még ezt a sztori szálat is. Addig nem menjetek sehova, aztán mindjárt jövök vissza egy 5-10 perc, aztán itt vagyok. Addig is, ciao.